Sorakozó. Felkészülni. Vigyázz. És megindult a hajrá a második fogásnemben. A Spartak Moszkva kiválósága mögött rögtön ott a két magyar fiú. Tétje van tehát a második fogásnak, tétje, hogy a szovjet küldöttség által választott lóverónait ki tudja a legtechnikásabban tanárra és gyomorba diktálni. Tempó! Jó lesz! Első vagy! Nincs egyszerű dolga a versenyzőknek. És most nem hiszek a szememnek, pedig igen. Balatoni mérlege 23,5, nem! 23,7 grammal kevesebbet mutat Duharinénál. Balatoni az első helyen. Igen, sporttörténeti pillanat. Most jó magyarnak lenni Kecskeméten. Mérföldkő a magyar sportevészet országútján. Közben elértem a lengyel edzőkúvást, mint ahol a bíróság Draguleszki versenyszabályzatban nem rögzített ürítés technikája miatt. A csehek is csatlakoztak az indítványhoz. A versenybírók pedig, és ez most már biztos, a fogás nem végén ki fogja vizsgálni az esetet. A versenyzők tovább vesznek, de Kálmán áll. Ajaj, félek, ez szájzár lesz. A többiek nem hagyják abba az evést, hiszen az óra is falja a másodperceket. Balatoni, Kálmán, elvtársam, hát mit csinálsz? Még nincs veszve az első hely. Gyerünk! Baj van, ez bizony szájzár lesz, sőt attól félek, nem ölcsőbök.